Szóval tegnap megérkeztünk Horvátországba, Szelcsébe, bocsánat, ha nem jól mondom. Igazából már nem kezdtem el videót csinálni, mert nagyon későn értünk ide, és fáradtak voltunk, meg ilyesmi, meg már este volt, és nem láthatok igazából volna semmit a városból, meg így úgy. Szóval máma kezdjük a napot, meg a kirándulós napot, meg az ilyesmit. Szóval most így bejelentkezek. Szóval, hello, Horvátország! Aztán most máma elmegyünk majd standolni, majd azt is levideózom nektek. Meg elmegyünk két városba majd megnézni, de mellettünk lévőben, nem tudom a város nevét szépen kimondani, szóval majd ide felírom. Aztán igazából hajókázni szeretnénk majd a héten, mert egy hetet leszünk itten, szombattól szombatig. Hát meg nem tudom, mert én el szeretek menni kirándulgatni egymagam, meg csavarogni ide-oda, meg el szeretnék menni Kipszigetre is. Szóval vannak itt tervek, aztán megnézzük mi valósul meg belőle. Szóval... Mert az öregek azok nem igazán bírják az iramot. Én meg ugye még bírom. Szóval őket nem tudom hosszú túrára elvinni. Aztán ja. Hát mondjuk azt, hogy a bonyodalmak ellenére tegnap ide értünk. Igazából volt egy kis kitérőnk, mert eltévedtünk, rosszul fordultunk le egy szakasznál. Aztán elvittem egy kis hegyi túráztatni itt a családot, de ide értünk egy órácskát. Utána majdnem az autópályán belénk mentek oldalról, mert volt egy barom, aki nem tudott indexelni, azt jött volna be a sávba. Aztán dugó is volt egy pár helyen, szóval minden volt itten tegnap. De amúgy jó volt. Kisebb gondokkal, de jó volt ez az utazás félig meddig. Csak kicsit hosszú volt. Na, majd jövök. Szavaztok!